Bőrünk a természet csodája. A bőr a legfontosabb védőréteg a környezeti befolyások ellen. 3 rétegből áll: a felhámból, az írhából és a bőralja zsírszövetéből. A felhámban több lépcsőben folyamatosan szarúsejtek fejlődnek. Ezek alkotják a szarúréteget. A felhámot 1 hónapon belül teljesen megújítják a felfelé vándorló sejtek. Zsírszerű anyagok burkolják be a szarúsejteket és kitöltik közeiket. Így gondoskodnak a sejtek stabil összekapcsolódásáról, és ezzel a bőr védő funkcióinak egyik legfontosabb előfeltételét képezik. A szarúréteg felett vékony védőfilm található. Ez a fagyúmirigyek fagyúját, vizet és olyan sókat tartalmaz, amelyeket az izzadságmirigyek továbbítanak a felszínre. Ez a védőréteg mintegy 5,5 pH értéknél vegyileg enyhén savasan reagál. Ezért ezt a víz-zsír-filmet korábban védő savköpenynek is nevezték. További gátat képez a mikroorganizmusok és a környezeti befolyások ellen. Túl sok folyadékra, nedvességre vagy agresszív bőrtisztításra érzékenyen reagál a bőr. A víz-zsírfilm szétrombolódik. A szarúsejtek megduzzadnak, a szarúréteg zsírjai kimosódnak, a bőr kiszárad, és átjárhatóvá válik az idegen anyagok számára. Ezekre az idegen anyagokra immunrendszerünk kivörösödéssel, vagy a bőr pikkelyesedésével, vagy hólyagocskáival reagál. Létrejött az ekcéma. Ha nem teszünk ellene semmit, akkor a bőr még jobban begyulladhat, vagy akár be is repedhet. A bőrvédő és bőrápoló krémek rendszeres használata segíti a felhám védő funkcióit.